Bemutatnám Szigeti Sava kollégámat, akivel éppen együtt tartunk egy budapesti lokális szórakozóhely felé. Köszönjük Szigeti Savát, szervusz! Néhány rövid mondatban vázolnám az eseményeket. Tehát a Trófea nevű helyen sikerült tegeszre dobálnunk magunkat. Mutatom, ez illusztráció. Bász meg! Igen? Most pedig egy zöldséges teherautó platóján tartunk ismeretlen célpontunk felé, amiről hát azt állították, hogy egy budapesti szórakozó hely, de az is lehet, hogy egy kádi égben fogunk felébredni, és... És még mindig én nagy adásban! Átköszönöm! Hogy nem lesz belőlük a repülő. Vagy a friss a platójára. Az neked a legjobb fordított problémával. Én itt akarok bulizni, hogy mindenhol megköszi tart nekem. Szervusz Tamás, mondj nekünk valamit a születésnapodról. Kéznek magukért beszélnek. Meg vagy elégedve a tervezéssel és a logisztikával? Egy közvéleménykutatást készítünk. Milyen utazási eszközzel szoktál szórakozó helyre járni? Plató! Csak a plató! Csak azt kell megszívni! Ebből baj lesz. Köszönjük a társaság egyetlen női tagját. Szia! Mondanál pár szót arról, hogy hol vagy található éppen és miért? Miért vagy hol? Röviden. www.kimaradás.hu Ezt neked! És akkor kérdezzük meg a Magyar Buzik Egyesületek.hu oldal főszerkesztőjét. Igen, akkor már volt. És megállított? Én úgy gondolom akkor, kedves utasén, hogy Elfogyott a gáz alatt? lehet, hogy csak egy idő akar lenni, dolgozás akar lenni. Aztán ugye dobok egy hátast a szószoros értelmében. És 3 rendőr ilyen csőre húzott. Pista! Öreg apád, nem tudod meg?